Sziasztok! A mai videóban tésztaételeket fogok nektek bemutatni. 10-20 perc egy-egy ételnek az elkészítési ideje. Videótartalmat ma is találsz. Első ételünk egy darált húsos spagetti lesz. A szószokat most hagyjuk a polcon. Gyere, készítsd el velem ezt a remek, ízletes és igencsak különleges ételt. Mi kell hozzá? Ha meg vagyunk a szeleteléssel, akkor a hagymát és a fokhagymát egy evőkanál olívaolajon lepirítom. Nagyjából 2 perc elég neki kis lángon, tegyük hozzá a 200 g marhahúsit. Én jobban szeretem a marhahúst, mint a sertéshúst. Amint megsült egy picit a húsi, nagyjából 2 perc elég neki, tegyük hozzá a zellert, illetve a sárgarépát. Ezzel is pirítom nagyjából 1 percig. Adok hozzá jelen esetben friss snidlinget. Adjunk hozzá 2 deciliter passzírozott paradicsomot, egy 1,5 deciliter marhahúsleves alaplevet, egy csipet sót, egy csipet borsot és egy csipet rozmaringot. Továbbá egy darab babérlevelet. És ezt fedő alatt rotyogtatom. Nagyjából 15 perc rotyogtatás elég neki, ha még sűrűbbre szeretnéd készíteni, akkor 20-25 percig rotyogtasd. Nagyon szépen besűrűsödött, úgyhogy tegyük félre és készítsük el a tésztát. Egy kevés vizet felforralok és teszek bele egy csipet sót. Majd beleküldöm a friss tésztát, aminek elég 3 perc. Amint elkészült a tészta, visszatettem egy picit a darált húsit, rottyantottam rajta egyet. Nézd csak, milyen szépen besűrűsödött a szósz. Nagyon jó az illata. Tálaljuk meg. A tésztát kitettem ide egy tányérra. Szép mennyiség, 250 g-ot használtam. És tömjük meg darált hússal. Nem is tettem rá az összes darált húsit, tehát maradt még belőle. Bőségesen megszórom parmezán sajttal, illetve még egy pici snidlinggel. Nos, volt, aki panaszkodott az előző videó alatt, hogy igen kalóriaszegények ezek az ételek. Kedves barátom, ezt neked tudom ajánlani. Ezt az ételt, ha beküldöd, garantálom neked, reggeltől estig felépítel egy toronyházat, az ellernek köszönhetően pedig még este az asszonyra is marad erőd. Próbáljátok ki, jó étvágyat! Következő ételünkhöz szükségünk van egy fél avokádóra, adok hozzá görög joghurtot, nagyjából 2 evőkanálnyit. Reszelek bele egy darab fokhagymát, ha nincs, használj fokhagymokrémet. Teszek hozzá egy csipet sót, egy csipet borsot és egy pici metélőhagymát, azaz snidlinget. Továbbá nagyjából 40 g feta sajtot. Felmelegítek egy kevés vizet, majd friss tésztát fogok kifőzni. 200 g friss tészta elegendő lesz. Igyekezzünk úgy megfőzni a tésztát, hogy maradjon alatta bőven főzővíz. Itt látható, hogy van bőven, hiszen így lesz szép, krémes a tésztánk. Adjuk hozzá az avokádót. Jöhet a tálalás. Nagyon szép, krémes az állaga. Természetesen nem hagyom annyiban, megszórom ízlés szerint mozzarella sajttal. Ne hagyd ki ezt az ételt, feltétlenül próbáld ki. Igazi különlegesség.
jó étvágyat hozzá! Következő étel egy fokhagymás spagetti, ami annyira egyszerű, hogy tökéletesen nagyszerű. Egykor életem első félmaratonja előtt Budapesten ismerkedtem meg ezzel az étellel, a verseny előtti éjszakán ezt az ételt ettem, majd hosszas keresgélés után rábukkantam a receptre, hol máshol, mint Olaszországban. Készítsük el. Szükségünk van 125 g friss tésztára, amit megfőzünk. A tésztát forrásban lévő vízhez tettem, dobtam bele egy csipet sót, megfőzöm, közben 5 gereszt fokhagymát felszeleteltem, egy csokor snidlinget, illetve petrezselymet. A tésztának elegendő 3 perc, majd leöntöm róla a vizet, egy nyeletnyit viszont hagyok alatta. Majd fogok egy serpenyőt, szükségünk van 2 evőkanál olívolajra, és nagyon fontos, hogy a felszeletelt fokhagymát kislágon kész és különben meg fog égni. Körülbelül 5 percig pirítgatom. Nagyjából 2 perccel később beleteszem az ízlés szerinti snidlinget, illetve petrezselymet, ha nincs, akkor használj szárítottat. Tegyük rá a tésztát, teszek hozzá egy csipet sót, egy csipet borsot, és jól összeforgatom. Mivel én nagyon szeretem a fokhagymát, egy kis kanálnyi fokhagymakrémet még teszek hozzá. Végül tovább fűszerezem, majd jelen esetben Grana Padano sajttal. A Grana Padano és a parmezán nem annyira sajt, én inkább fűszerként tekintek rá, tegyünk rá bőven. El is készültem vele, nagyjából 10 perc alatt készült el ez az étel. Annyira nagyszerű az íze, mint az illata. Próbáld ki. Jó étvágyat hozzá! Következő ételem egy pestós tészta. Többféle kapható belőle, van az egészen olcsó, 300 forintostól, akár az 1500 forintosig. Nézzétek, én ezt az Italiámót, ez a Lidlben kapható, én ezt szoktam a leggyakrabban használni. Ő egy Barilla, ő egy nagyjából 3 eurós, szintén a Lidlben, ő pedig, ha jól tudom, egy Barilla és az Aldiban kapható. Semmi másra nincsen szükségünk friss tésztára. Azért jó a friss tészta, mert nagyjából 3 perc alatt elkészül az ételed, és sokkal ízletesebb. Felfőztem egy kis vizet, dobtam bele egy csipet sót, és 125 g friss tésztát használok, ez bőven elég egy főnek. És ahogy elkészült, hagyjál alatta, ez nagyon fontos, egy olyan jó nyeletnyi főzőlevet, és tegyük hozzá a pestót. A pestót pedig ízlés szerint tedd hozzá. Én jelen esetben adok hozzá egyenlőre egy olyan 3 kis kanálnyit. Ezzel összekeverem, és akkor látom, hogy milyen a színe. Attól függően adok még hozzá. Ha túl sok vizet vagy szalatta, akkor nagyon híg lesz. Ha pedig túl sok pestót tennél hozzá, akkor túlzottan intenzív lesz az íze, szerintem még egy kis kanállal, és az így tökéletesen elegendő. És végezetül természetesen megszórom bőségesen parmezán sajttal. Ennél gyorsabb tésztaételt én nem ismerek, nagyon ízletes, nagyon finom, tudok mellé ajánlani natur. Csirke mellett kisütöd, egy pohár fehérbor, tökéletes vacsora, tökéletes ebéd, már csak az asszony, a kedvesed legyen veled. Jó étvágyat hozzá! Jöjjön az utolsó tésztaételünk, ami nem más, mint egy pesto carbonara. Sajnos a kamionban felvett felvétel az megsérült, úgyhogy itthon fogom nektek ezt elkészíteni. Fogok először is 50 g-nyi tésztát, így a diétába is ez belefér. Mutatom nektek, nagyjából ilyen másfél ujjnyi vastagság, és ez 48 g. Hogy megkönnyítsük a dolgunkat, én vízforralóval felforraltam a vizet. Ezt egy kisebb edénybe belöntöm, teszek bele egy csipet sót, majd beleteszem a spagetti tésztát. Amint megfőtt a tészta, egy serpenyőbe egy nagyon kevés olívolajat felhevítek, majd 30 g kolozsvári füstölt nyers szalonnát dobok bele.
Ahogy megsült a szalonnánk, húzzuk ide szépen félre, és dobjuk hozzá a tésztát. Kis mennyiségnek tűnik ez, de bőven elegendő egy embernek. Majd egy darabka teavajat adok hozzá. Reszelek hozzá egy darabka Grana Padano sajtot, vagy használhatsz parmezán sajtot is. Persze kísérletezhetsz kedved szerint, hiszen a főzés szabadsága a miénk. Én mégis ezt a sajtot használom, mert inkább ugye fűszer, mint sajt. Majd, hogyha hagytok egy pár percig hűlni, akkor ráteszek egy darab tojást. Használhatsz csak tojás sárgáját is, úgy még krémesebb lesz. Amennyiben egy picit neked furcsa lesz, hogy nyers tojással készül ez az étel, akkor nyugodtan forgasd át, egy picit süsd meg a tojást, de ennek ilyen krémes állagának kell lennie. De megint csak visszakanyarodunk oda, hogy a főzés szabadsága a miénk. És el is készültünk, tökéletesen krémes, elegendő a szalonna is, a tészta is. Pillanatok alatt elkészült ez a remek étel. Tálaljuk meg. Remélem tetszett nektek ez a mai videó. Minden egyes recept megtalálható a receptes könyvemben, amit a többmintkamionos.hu oldalon tudsz megvásárolni a pólókkal, vagy épp a kamionos nyelvkönyvekkel együtt. A következő videó már a Scaniában fog készülni, azaz a főzős videó. Ha van kedved, akkor tarts velem legközelebb is. Sziasztok!